Și cel mai important, foarte onest. Colegii rog să ia notițe pentru regulamentul de ordine interioară, că acum dau tot din casa. Păcată nu e Loredana să scrie tot. Vă mulțumim pentru onestitate, pentru sinceritate, pentru că ați făcut și faceți încă parte din marea familie Andrei Mureșanu. Și acum, serenadă, începem. N-a venit chitaristul. A venit chitaristul? Nu, n-a venit chitaristul. Aveți chitarist? Să înceapă eu. Bravo pentru az ég ígér, de van ez a föld, ami kezünkbe fér. Ide vet a nap, sugara ránk, rajzol egy pályát a deszkapadánk, és a tél, és a nyár, és a fák, az akár, és a kert, és a házból a sáz. De meg én, ugye szép, soha nem szabadunk, gyere mondd, hogy a krumli vagyunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, legyen szabad a grund. Nézzük ide, ha fel, hogy megmarad ez a hely, vagy egyszer belehalunk. Nagy a világ, és rá se ránk, hogy errefelé a kövek kiveti ránk. A közel a vész, nem remeg a szánk, le fogjuk győzni, nekünk ez a hazánk. Ez a fal, ez a pártfaragás, ez a dal, ahogy nő, ez a szív dobogás, ez a jel, innen el soha nem szaladunk, gyere mondd, hogy a gond mi vagyunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, legyen szabad a grund. Ide, ha fel, hogy megmarad ez a hely, vagy egyszer belehalunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, legyen szabad a grund. Vésünk ide, ha fel, hogy megmarad ez a hely, vagy egyszer belehalunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, legyen szabad a grund. Mulțumim frumos în Ugurești. Câți ne seara? 2, 3 și...